Sziasztok! Üdv ebben a csinos anyó adventi videóban, amiben ki fog derülni, hogy milyen frizurám lesz karácsonykor. Legalábbis remélem, még én sem tudom biztosan, vannak ötleteim, de nem tudom, hogy mit lehet kihozni a hajamból, úgyhogy eljöttem a Frizuhaj stúdióba, Viccelhoz, aki a fodrászom, és nem mellesleg a sógornőm is, és most kitaláljuk együtt, hogy milyen hajam legyen. Nézzétek, milyen aranyos rénszarvasa van. Ne csináljunk vele egy kis színeset? De milyen De most nem a balzsammal. Hát rendesen? Aha. Hát ha van idődre. Jó, hogy van. Király! És milyen színű legyen? Szóval ez az ötlet a karácsonyi frizurámhoz. Ez gyönyörű lilás lesz. Jó? Na, szóval csináltam ilyen hajcsatokat. Igen. Így ráragazgattam, és akkor azt gondoltam, hogy csak így ezzel így megtűzni. Így Igen. oldalra. És Jó. akkor valami kis ilyen hullámot bele, vagy ilyesmi. Jó, simán. Tehát hátra felé megy a hullám. Igen. Koordináció az Ez jó. Aha. is alulról tartom. Aha, alulról, igen. Igen, alulról. Hey! Hát csak rájönni kell, és utána. Megvan a technika, tehát mi van, alulról tartom, és egy mutatójomban nyomom ezt a izét, mert úgy lesz hátrafelé a hullám. Igen. És akkor kihúzom egészen a végig, hogy legyen a vége, és úgy kezdem eltekerni. Igen. Az. Yeah!